Kedves nézőink, kedves közönségünk, a félelemkeltés hírhet nagymesterei, a fekete mágiával foglalkozó varázslók rémisztő mutatványaikkal szinte a téboly határáig feszítik megszeppent nézőik idegeit. Nos, mi is meghívtunk ide önöknek egy ilyen rettenetes mágust. Kérem, kapaszkodjanak meg erősen székeikben, hiszen hamarosan a színpadon a világ legfeketébb fekete mágusa. Íme! Nagy megtiszteltetés számunkra, hogy Boborján már megint mi a fenét keresi? 30 forintot. 30 forintot? Miért elvesztett 30 forintot? Nem, hanem azért miatt, mert a Beső Pista bácsi azt mondta, hogy kapok 30-at, ha leszerepeltem. És mi magán ez a fekete maskara? Én vagyok a fekete mókus. Fekete mókus. Aki garázsolni szokott. Ha jól értem, akkor a maga sajátos stílusában azt szeretnék közölni velünk, hogy maga egy fekete mágus, aki varázsolni szokott. Se többet, se kevesebbet. Csak nem képzeli, hogy elhiszem, hogy tud varázsolni. Pedig de. Na jó, akkor varázsoljon gyorsan valamit, aztán tűnjön kifele. Kókusz-pókusz. Eddig jó. Mondok nagyon. Real Madrid. Mick Jagger. Mit varázsolja? Hát mit tud varázsolni? Hát amit csak akarok. Rendben. Akkor mondjuk varázsoljon ide egy banánt. Ez olyan unalmas. Már 10 éve mindig ezt mondják. Ezt nem akarom. Sejtettem, hogy nem lesz egyszerű a dolog. Jó, akkor mondja meg maga, hogy mit szeretne. Hát én mondjuk szeretem a csoki befőttet, a kakaós tekercset, a pumpát, meg még fél gilisztát. Fél gilisztát? Igen. Azt meg minek? Hát azért, mert már otthon van egy fél, hogy ne féljen egyedül. Na jó, lépjünk túl a gilisztán. Lépjünk, mert hogyha pont rálépünk, akkor kigyűn a leve, megszűnik a kontinuitás az arca és a popója között, hasdúszláncidegrendszernek annyi, nem beszélve a bőrizomtömlőről. Exitus. Hát ott szakadt félbe az előző gondolatmenet. Meg a giliszta. Tegyük már félre azt a rohadt gilisztát. Hát tegyük félre, ha nem tesszük, akkor pont rálépünk, és akkor megdögölik. Döglöttem meg, olyan unalmas. Nem megy sehova. Csak hogyha odébb toljuk. Meg aztán megszárad, megkeménykedik, és akkor lehet vele írni a hóba. Giliszta voltam, megdöglöttem. Aláírás döglött giliszta. Utóirat, dögöljetek meg ti is. Hülye élő. Na most varázsol, vagy nem varázsol? Varázsol. Hó belebansz? Bayern München? Csonka András? Nyuszi, jó lesz? De bármi jó lesz. Bármi nem lesz jó! Hát én akkor ide varázsolok egy tigriset, ide bejön, és akkor végig harabdálja a közönség vádliát. Lábropi. Ráfröcsög a vére a másik ingére, és akkor mehet a pacsolatba.
Vagy mondjuk véletlenül ide varázsolok egy hatalmas brontosaurus. Ráül a nagy valagával az ember. 200 néző úgy jár, mint a földigi liszt. Csak neki központi idegrendszerük van. Nézze, Boborján, senki nem várja magától, hogy tigrist vagy brontosauruszt varázsolja. Még jó. Nyulat úgyis könnyebb. Nem akarok akadékoskodni, de pont, hogy nehezebb. Már miért volna az a rohadt nyúl nehezebb? Varázsolás technikai szempontból. Vannak ilyen szempontok is. Igen, mert a picike kis nuszikáz, félős állat, kis érzékeny, szenzibilis élőlény. Megmutassam? Boborján, erre várunk már mióta. A nyuszika így fél, reszket a lába szegénykének, és a nóziával musszog a pici nyuszikáska. Ezt csináld egyedül. Nyilván, hát mondjam el!